ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. Cause I run it, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest and I know I'm not the largest. But I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. Cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole that's crowd. We just control now. Don't take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe and find out who you wanna be. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grace up a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now.
Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night getting, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, living right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just lose it. Have no shame, I admit it. Looking high on me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. To God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pour. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that cup, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. To see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Let's go. Punk rock and Cobain is how we grew up. K-Rock was insane, I was such a screw up. The 90s held such better times. Weezer, Blink, Rage Against, and of course Sublime. Had a crush in school, oh man she was so fine. I had a couple dudes, we kick it every night. We drink a couple booze and get into a fight. If I could go back to that, man I'd be alright. Yeah, take it all back for you. I've been beating up black and blue. Yeah, I know what I have to do. Never roll back, never roll back. That's the truth. Yeah, take it all back for you. I've been beating up black and blue. Yeah, I know what I have to do. Never roll back, never roll back. That's the truth. Yeah, I know what I have to do. Never roll back, never roll back. That's the truth. Yeah, I know. Never fall back, that's the truth. Good times, man, they never last. So recognize when you're in them and not the past. Screw school and class, just get a pass. C's get degrees, you got a life to have. Roll up to the party in a Hummer limo. Girls sipping on Bacardi, turn them into nymphos. Already getting started,
freshman in limbo. Snapchat a little hottie and play out your demo. We're the type of kids who wanna stay young forever. We don't do what we don't want, we do it all for pleasure. Look over lectures, bigger role for lesser. Never gonna say never, we go out. Szevasztok, srácok, közben. Remélem, hogy elindult. Illetve remélem, működik megint minden. Jó, működik minden, oké. Csak ugye be van fagyva. Szóval folytatjuk. Jaj, mellé lőttem. Meg ezt is. Menj már, anya, elloptad, komolyan elloptad a izéimat? De gyere ide. Te csicska. Add vissza a nyilvesszőimet, te szemétláda. Azt lopja el, bazd meg, a nyilvesszőt, érted? Nehogy lelőjem. Szóval, ja, itt vagyunk, srácok, újra. Krisztián szerintem alszik még, úgyhogy majd jön, amikor szeretne. Azt, akkor most megnézem, hogy ez milyen... Ehhez a nagyon-nagyon cuki kis állathoz milyen üré kell. Ó! Oh. Ezt húst teszik, baszki. Mi? A melyvénk. Olyan volt émelik, nem? Rav Muttonnál 2 darab. Ja, hát akkor itt egy, minden teszik. Itt egy bari. Minden ebből. Ú, azt nem vettem, nem raktam be azért. Nem raktam be a stack módot? Uh-huh. Hát... Bazd meg! Bazd meg, bazd meg, bazd meg, ne. A faszom! Gyere ide te, szemétláda! Ezzel a láncsával, azért a 700-as láncsával kinyírlak. Köcsög. Viszont be kéne fogni ezt a trájkot. 2-10-est? Aha, az nagyon be kéne fognunk. Nem tudom, jó, mennyi cuccunk van. Lehet, hogy én gyorsan semmi gyűjtök. Szerintem hozzá. A 6 narkotikunk biztos van, mert ezt tegnap legyártottam. 6 narkotik? Mhm. Uh-huh. 210-es strike az elég. Meg van ez a nestünk, az nem tudom, hogy mennyire OP. Az a trike-ot szerintem nem fogja. De meg, hát ha a képen megfogja a trike-ot, akkor nekem fogja meg élőbe is, baszod. Hát ezzel reklámozták az árkot. Nem tudom, meddig fogja meg őket amúgy. 1 perc. Mármint, hogy... méretben. Ja! Hát most, most nem nyitottam ki az árköket ide mellém a másik monitorra, úgyhogy most ezt nem mondom meg neked. De hülye vagyok. Megettem a nyers bárány most, ez az... C'est magnifique. Amúgy itt van még az a trike, mert az sem biztos, hogy itt van. Mert innen eltűnt a nagy lépek, de azt lehúztam tegnap. Lépegetőt, azt ide húztuk a vízbe, ugye? De az is elspónolt, hogy nem jól látom. Legalábbis itt nincs. Éte trájk, te vagy? 77, hát te nem te vagy. 126, te se te vagy. Az baj, hova lett? Basszus, pedig az 210-es volt. Az mi bogyót szedhetett volna össze? Ez mi volt ez a hang? Te mentél el valamára, vagy? Nem. Amúgy ami nagyon nem tetszik, az a ködös rész ott fönt a hegytetőn. Az vajon mi lehet? Ha elnézel neked most jobbra. Hát... köd. Fixen csak köd. Az köd. Hát elszublimált az a 210-es strike. Itt lent sincs. Szelőfordul sajnos. Picsáva. Akkor is kell valami bogyó. Elromlott húsink az van, de bogyónk az. Hát és szedi a követ a pálmafáról. Az... mosó. Rare mushrooms. Hát nem akarsz valami
Élhető. Rare mushroomot azt majd tudsz könnyen szedni elvileg a túloldalon. Aló faszt, rare mushroomot azt veszek. Ja, hát mondjuk azt veszed egyet, aztán jó. Rare mushrooms. Agy, bazd meg, azt nem lehet venni. Mekkora geciség. Akkor jó van kitalálva. Tudod, csak ezért tudsz venni, organic. Tehát ami aberration-es, csak azt tudod megvenni. Agravik. Te azokat a gombákat tudod csak megvenni, ami aberration-es. Elhasználtam a kristályt. Mi a faszra használtad el a kristályt, a 200 akárhány kristályt? Hát az üvegház, az üveg ablakokra. Ja. Figyelj, elugorjak akkor oda a kristályra, amit tegnap találtam. Hát ha ad rare mushroomsot. Ja, az adhat. Mert akkor... akkor a mosót, ha befogjuk, azzal gyorsan lehet narkoberit szedni. Még ha 70-es is ez a mosó. Persze, hát azzal lehet. Amúgy irgalmatlanul jól néz ki ez a pálya, basszus. És még semmit nem láttunk belőle. Hopp, sárga árk. De valahogy, mintha ez a térkép fluidabbul menne, amúgy. Hát, nincs kizárva. Tehát, mintha nem csak egy szép térképet kaptunk volna, nem kiabálom el, de mintha egy picit optimalizáltabb játékot is. Hát optimalizáltabbnak biztos, hogy optimalizáltabb. Hát jó, hát basszus, vártunk rá eleget. 2 rare mushroom, 6 rare mushroom, megvan a mosó. Hát ha csak azt kér, igen. Megint elhoztam magammal a izét. Ja, igen. Inventory too heavy. Hát menj. Mármint semmi olyan. Most már nem túl heavy, te köcsög. Amúgy az egy tök jó félsziget. Mármint? Hát 4 vagy 5 darab kristály van rajta. Most szétvertem 3-at, az 400 kristály lenne. Ha el tudnám hozni persze, mindet. Tehát oda elmész egy darab argival, kiütöd azt a 4. Miért nem szólsz? Mindjárt oda repülök. Oda, ahova először akartam, nem? Igen, arra a félsziget. Ahol egy ilyen csúd, egy ilyen henger alakú izé van. Ja, igen, ahol megkerestél tegnap. Ahol ezek a hidak vannak. Uh-huh. Ott. Jep. Mit keres itt lent Rino? Viszont óvis ezen a pályán rengeteg van. Az nem baj. Én azt mondom amúgy, hogy nem feltétlenül kell berakni az izét se. Mit? Stack modot? Stack modot. Megszokjuk ezt, aztán ennyi. Szerintem ez így fluidabb. Szerintem na menj a picsába, most már ér fel a World Cares. Ja, ez nem az. Ez nem az. Hol volt itt a kristály viszont ezen a szigeten? Lent, legalul a közvetlen a parton ja. Lévő részén. Meg is van ez a mosó, 104-es. Szerintem az teljesen ideális a bogyószedésre hirtelen. Gyere Jóska, mindjárt megyünk bogyót szedni, csak ki kell pakolni, mert kicsit... van egy mosó. 189-es. Jó, hát nézd meg, mit kér. Cooked Prime Meat-et kér. Ahhoz meg kéne ölni a brontót. És ez lány, az amit befogtál? Ó, ez egy 203-as brontó, az is. Akkor megölök itt valamit, akkor aztán ezt lehet, hogy... Ezt a brontót talán nem kéne. Igen, ez a baj így, hogy nem stackelődik a rav, az ovis hús, ugye, hogy így írta gyorsan meg. A szalmámat a
Pegomastox. Írta, hogy gyorsan ne elromlik, ugye? Ez a probléma vele. Ezeket kisütni. Ha van industriál kúköröd, akkor nem olyan nagy gáz. Mert akkor ugye abba, ha kisütöd, akkor... Na jóska. Úha. Te eléggé le vagy terhelve már most. Adunk neked egy kis súlyt. Honnan lett benned ennyi anyag? Mi följöttél, szedtél cuccot? Mármint. A mosó. Ma. Van. Alapanyag. Nem ültem. Ja. Még nem nyomtam egy darab gombot, hogy szedjen valamit. Nem lehet, hogy van benne alapban itt egy 77-es. Szedi a fibert a mosó? Mióta? Igen. Az valami új update? Nem. Az előzőben is szedtem már. A Genesis óta szedi, azt hiszem. Annak azt hiszem a C támadás, hogy melyike szedi effektíven. Igen. A C-vel szinte csak Fibert szed. Mindjárt megnézem itt ennek a... egy megalocerozta, ez kicsi szintű. Hát igazából nincs sok különbség a támadások között. Annyi, hogy talán a bal klikkel több bogyót szed, egy átlag számra nézve. Ja. És a többinél meg kevesebb bogyót szed, viszont jóval több Firebird. Ja, a jobb klikkel egy bokor 760 Fiber, a bal klikkel csak 180. Tehát azért az lényegesen nagy különbség. Megteltünk, kész, vége. 236 mejoveri, az jó, az nagyon jó. Ez 203-as bronto ehhez jobban zavar. Jó ez a folyó itt viszont. 189-es fiú mosó. Úgy látszik a mosóból van. Rare flowert kér. Ja, hát az mellett eljöttem már egyszer. Ez egy ilyen szírt tetején van. Szerintem ennek kell lerakni egy etetőt. Ha hagysz benne bogyót, akkor nem. De hogy legyen benne hely. De hát egy keveset hagyjál benne. De hát semmivel nem kérdezhetető. Sárga droppon, azért elmegyek. Jó. Most, mert úgy van egyébként, azt nem tudom, hogy tudod-e, hogy amikor ugrasz, amikor térugrik a hajó, akkor változik a drop színe. Mi? Tehát egy nap csak egyfajta dropja sik? Igen, igen, igen. Basszus, azért ezeket komolyan megcsinálták. Igen, tehát amikor ugrik egyet, térugrik a hajó éjfélkor, akkor és amúgy elköpi a Helena, hogy ez a folytatás, hogy a kettő a folytatása lesz. Hát ezt gondoltam. Mert van egy, amikor bemész, ugye be tudsz menni a Rockwell-nek a belsejébe, igazából van egy olyan biome, hogy Inner Rockwell. Mm-hmm. Akkor azt mondja, hogy ez a hajó azért lett létrehozva, hogy kolonizálható bolygót keressem. Úgyhogy az lesz, amit én mondtam, hogy úgy lesz összekötve a kettő. Igen, és egy kolonizáló bolygóra fogsz. Ha legyőzöd a Rockwellt, akkor fogsz találni ugye egy kolonizálható bolygót, ami X évvel utána majd játszódni fog az Ark 2. Az a bajom, hogy őszint őskori volt az Ark 2 kinézete. Hát azért lesz más, ugye például a Rexnek a kinézete valószínűleg, mert egy másik féle bolygóra fog. Ja, kell még csinálni ezért. Itt sincsen fönt semmi. Bastard. Bassz meg, ott egy Rex. Hát itt sincsen kristály, pedig az jó lenne, hogyha közelünkbe találnék. Ott a hegyen mögöttünk van vajon? Nem tudom, egy pillanat, mindjárt jövök, szemtögétbe be kell fogalnom. Mondjuk ez is szép, ez a tó itt. Hm.
Na, itt is vagyok. Szóval... Kártam. Hoznám a kristályt, de... És hát keresem a kristályt. Nem találtad meg, amit mondtam? Azt nem találtam meg, szerintem az a másik szigetem volt, de most nem az úgy, hanem hogy azt keresem amúgy, hogy hol lehet. Még ja, még azon kívül, jó. Micsoda? Nem. Nézted a képeket? Sandra mutatta, aha. Viszont jó ír, hogy tegnap óta ma reggel... Már ma reggelire annyit evett, mint tegnap-tegnap előtt összesen. A rossz hír az, hogy egyelőre nem tud tejet enni. Hát... De egyelőre nincs mit. Na most azért gyártok már 70 narkotikot. Itt van egy kicsi kristály, de hát az... Ezek most nekünk nem... Mivel is kell szétütni a kristályt? Csákány? Csákány. Köszönöm, hogy most mindent ki fogok dobálni a mosóból, csak a narkoverit tartom meg. Más nem kell belőle. Most is miért nem tudom. Oh. De ezt a mosót, ezt nerfelték? Vagy buffoltál? Mikor szedtem a mosó ilyen jól a patchot? Jó, hát azért a patchot elviszem vele. Vagy maga a pálya ad ilyen sok mindent. Pálya alapban többet ad, úgyhogy... Bár szerintem ez valami bug, ez ki lesz szerintem még javítva. Szerintem megvan a kristály lelőhelyünk. Mert hogy a loot, nem tudom, hogy a maiban mi volt a sárgába, de hogy abba ez kicsit túl van tolva. Most nem volt benne olyan. Azt megmondom, a touch-ot elviszem. Erre kidobom belőle. Most nem volt olyan durva? Most nem volt olyan durva. Elvileg ma reggel is kijött egy frissítés. Nem telepített nekem semmit. Mi? Nekem nem telepített semmit. Hát akkor lehet, hogy nálatok nem volt. De meg ránéztem a egyébként... Nekem este telepített még. Ja, na hát azt nem kizárt, hogy este telepített nálam is még. Mert még visszanéztem azért a... Hát, ja, belealudtam. A Q1-et meg a Q2-ből valamire emlékszem az időmérővel. Ja, megnézted, vagy mi? De csak ennyit, a Q1-et végignéztem, és a Q2-n elaludtam. Mm. Igazából izgalmas volt, de annyira fáradt voltam, hogy mondtam, hogy ez most így nem megy nekem. A magjaink is megvannak, úgyhogy azzal se kell foglalkozni. Itt vannak az a kötőben. Az üvegházhoz kell majd.
Szóval, hogy nézd, ez egy pár bokor kiszedéséből jött ez a 4000 touch. A mosóval. Hát alapban a loot az föl van húzva a szerverem. Bármint, hogy az összes Genesis-es szerverem. Ja, lehet, hogy még van egy ilyen plusz event, ilyen kétszeres, háromszoros harvest. Ami szokott lenni ugye ilyen gurui mappoknál. Ja. Na, akkor így igazából effektív a bogyózás megoldva, mit kell hozni még? Anyádat. Anyámat kell hozni? Hát ez tök jó volt így. Gondolom kő az fog kelleni. Most voltam, és mi a szart csinálsz? Próbál. Mi? Próbálkozik. Fa. Most fa. Jó, most. Szétszett a megalocerosztágot. Ez egy vérmosó. Jóska, gyere! Tudom, telelaktam a puttanyát, de gyere! Mondom neki, hogy jöjjön, mert telelaktam a puttanyát, tudom, de... Most jöjjön. Ne szórakozzam már. Jó, hát... Ja, majd egyszer idejön. Nagyon idegesít ez a brontó. Egy a baj vele, hogy 203-as. Ezt kéne befogni amúgy. 26k torporja. Kilencem a jobb eri, bazd meg. Várjál, mi kell a puskához? 11000 fém. Oh. Prostik, az úgy nem igazán baráti. Mindjárt kiformoljuk. Jó, nem kell követni, mert elszédülsz. Úgy örüljél magadnak. Veszem, és van egy másik ötletem. Na. Igazából a fabrikátort kéne megcsinálni. A fabrikátort, megcsinálom a generátort, megcsinálom az áramot, jó? Jó, jó. Hát iszét kéne, olajat kéne, gázolajat gyártani. Honnan szedtél olajat? Vettél? A robból. Ja. Hova rakjuk a fabrikátort? Ide szembe vele? Szerintem oda, ahol kettő fal van. Ide. Mondjuk
a darálósra nagyon fog így elférni sehova. De hátulra nem? Nem fél el hátul? Mi? Nem fél el hátul a daráló? Nem tudom. Ezt így megveszem. Mindjárt megnézzük, majd lehet majd maximum bővítünk rajta. Elhasználtad a fát? Vagy nálad van a fa? Nálam van még. És mégis építesz felső részt? Hát magunknak, de lehet, hogy oda lesz rakva daráló. De... teljes felső részt, úgyhogy... De hogyha ide rakod az ajtót, ide, akkor oda elfér a daráló. Ebben a sarokba, innentől idáig. Simán. Még egy, ugye kell egy kukor, egy grill, a grill az elfér itt, a kukort meg, ez úgyis az üvegháznál lesz, mert ugye odna, abahoz víz kell, ugye. Oda simán elfér, hát így mondjuk nem biztos. Ja, mondjuk, jó, értem, igazából nem, de ha ezt lefeded, ide föl lehet rakni az ágyakat, és akkor biztos elfér. Persze. Mert akkor akár ide a kemencik mellé elfér, a Forge az úgyis kintre lesz építve az industriál, persze, tehát persze. Az... dobsz ki kis fát. Vagy töltsd már meg ezt a kemencét egy kis fával, hogy legyen gázolaj. Akkor utána, ha van generátor, akkor már nincs akkora gebasz. Meg lehet ezt most úgy is csinálni, hogy ezt most már ki tudom venni elvileg. Tessék, és akkor így biztos, hogy befér a grinder. Ja, yeah. Csak akkor azt a ceilinghez lesz, akkor viszem fel innen az ágyakat. De egyébként az ide is elfért volna. Így. Csak kell... De akkor ide rak vissza a falat. Ide. Mert így nagyon buzin néz. Hát ez még itt változni fog. Igazából, még... ha ide berakod a falat, akkor ide a sarokba tudja, hogy elfér a grinder. A másik oldalra meg berakom a generátort. Hát én azt csinálnám, a generátort én azt ide raknám. Ide. Ja, és akkor rakd oda a falat. És a falat mögé berakom, igen. De most egyelőre így csak kettő falat rakok be. Már lehet, hogy ott még majd ott lesz egy ilyen átrium rész. Nem tudom, mi volt az a... Mi kell most nekem? Mit fogyott el? Ja, jó. A kő. Egy izét, azt akkor lerakok ide-vissza a ágyat. Nem tanultam ki. Nem tanultam ki, de hülye vagyok. Jó. Nem, kell pár perc. Jó.
Nice. Működik. Szedek egy kis szilikát. Megnézzük, hogy van-e itt olaj alattunk. Komolyan oldották meg amúgy. Ez a Starship, amit mond. Ezek a kör alakú építmények, tudod? Azoknak a víz alatt át tudsz menni, ezek az épületek alatt át tudsz menni a vízi világba. Igen, hát ott az a teleport is oda visz le. De nem kell teleportálni, itt olyan csövön mész át, mint a... Ja, átránt. Nem, át tudsz úszni, mint hogyha átmennél egy folyosón. Egyik bajomból a másikban. Nagyon brutálisan nagy csinálva azt. Na, farmolom az olajat amúgy. Itt a tóba tudunk farmolni majd olajat. De nem kőből kell farmolni sajnos. Meg követ eddig nem találtam. Trilobita. De van elvileg kő is pedig. Olyan kimondott követ nem találtam. Szedtem össze szilikát is egy párat.
Itt, ez most szerintem csak Kínán, ami ide van bagolva. Mondjuk ez úgy néz ki, mint az a vágy. Vedd már elő. Ezt ma is ebből legyen. Jön még egy. Mondjuk a Trilobit ammonite is van, ugye? Mert akkor majd lesz ez ilyen tárolónk. Hát most, hogy van-e ammonite, azt nem tudom. Mert a vízi világból ugye nem mentem le. Csak megnéztem, hogy lejárat hova visz. Van, ott abban a tóba kell lennie itt fönt. Trilobit vagy ammonitának? Nem, olajkőnek. Most azt néztem. Meg a Space-nél van olyan nap, amikor... Anyád, picsám? Ez OP. Alul van. A vízi világban van. Ammonite? Elégettem egy ilyen Strider-t. 1 millió sebzés, és ez ad valamit? Nem. Ez csak simán szétrobban, ebből semmit nem lehet farmolni. De lehet belőle elvileg farmolni. Mit? Elektronikát, meg mit tudom én mi. Hát de ez fölrobbant, baszod. Hát lehet, hogy fölrobbant az, nem tudom. Ácsból nem tanultam. Azt nézem, hogy nem ezé, nem elhagy táskát. De hát mondjuk olyan helyen lőttem meg, de mi azt jelentve. Mondtam. Olajkőnek kell lennie ebbe a bajomba? Itt a tóba, aha. Aztán lehet, hogy a lentibe van, azt ugye nem látod így, mert nincs elválasztva külön. Van már... Az csákánya kell lütni, nem? Az olajos követ előre. Van, benn van a generátorban. Most már Rift Powerünk is van. Hú, te vagy az? Ezt nem is lehet ki. Nálam van 28 rare mushroom. Jó. Most már nincs. Isten tartsa meg jó szokásod. Ez vajon olyan olajos kő lehet, mint a többi vizes bajomba? Vagy így izél? Valószínű. Baszki, ezek úgy néznek ki, de ez nem azt szerintem. Hoppa. Jó. Ekusz. R. Ekusz.
Chemistry Benchnek is kellni fog a hely. Hm? Amúgy még egy Chemistry Benchnek is kellni fog a hely. Majd maximum bővítünk rajta egy picit. Azért se akarom berakni ide a tech replikátort, az majd kint lesz. Persze. Az meg. Gyárts egy Foundation. Gyárts egy Foundation-t. Mindjárt. Nem. Jaj, a szív baj. Köszönöm szépen a lájkot. Éressek le. Na, mit kell hozni akkor? Mit kell nézni, mi kell a chemistry batches? Kétszerzetsen elektronika. Meg 250 polimer. Ajajaj. Ne már. A hegyen nem volt akkor fém, azt mondtad. A hegyen nem volt fém. Megnézem azt a ködös részt, akkor hát ott van. És költözhetünk volna a kis tóhoz, fent a hegytetőn. Jaj! Ó, itt van egy fémlelőhely. Kurva sok a fém. Oda. Itt van egy fémlelőhely a hegyen. Kurva sok a fém. Ez probléma. Nem is fog tudni semmit csinálni. Az így viszont nem lesz ki jól. Ez így nem lesz jól. Ez kell egy Argy. Jó, hát akkor a priority, mekkorák voltak ezek az arcsik, amik itt voltak, nem csak vissza. Halójáték, és meg vagy hűlve, előrefele szeretnék repülni, bazd meg.
Például te, ups. Hát az csak 70-es, ez picike. Van gáz, meg fogjunk be azt. Azzal lehet farmolni. Azzal lehet. Harmincötös. Itt 182-es doidi, meg egy 182-es trike. De a trike az most így már nem kell, nem? Doidi. Hát az majd kell. Mellé ugrottam, baszok. Ex. De hogyan? Ez hülye. Vagy estél, vagy nem tudom. Nem égek. Vagy égtem. Abban most van a hús. Jep, jep. Na, na, hogyha a közel van. 235 narkotikunk van. Ja, Jóska, gyerek, elfogyott a narkopár, Ricsi. Thank you.
Ó, ez így jó. Átrakjuk a másik. Ide. Na, nem tudom, hogy valami alatt kéne. Nem? Nem? Mondom, utána valami állatot kéne akkor. Gyártok akkor addig izét nyilvesszőt, meg narkotikus nyilvesszőt. De Argyt kéne befogni először. Argyt kéne befogni először. Na, készen van a tető is. Föl tudsz jönni. Ja. Csak kraftolás közben kicsit lassulja. Tetőre hogy tör fel, ja? Igen, és ide mit raksz? Hát a madarakat ide tudjuk rakni. Ja. Madarakkal ide tudunk állni. Ja. Az így jó, nem? Uh-huh. És akkor igazából innen már biztos, hogy le tudod rántani a cuccokat belőlük, hogyha... Aztán, hogyha majd nagyon kell hely, akkor meg még fönt még lehet bővíteni. Ja. Szóval, hogy igen, Archit kéne összefogni, mert az a fémlelőhely, az rohadt jó helyen van. Be kell rakni majd egy ajtót, hogy ez itt ne villogjon. Jó,
Visszük ezt a Harpoon Launchert, és megpróbáljuk az Orgyt le. Ez olyan vele. Ja, hogy le tudjuk előni? Nem tudom, milyen széles a daráló? Szélesebb, mint egy alap, mi? Nem, mint a fabrikátor, azt hiszem olyan széles. Azt nézem, hogy lehet, hogy ide be lehetne rakni. Majd megnézzük. Nem a daráló a valid. Jó, hát nekem kéne eszköz is ahhoz. A crossbow-t ott van a ezébe, a nyilad ott van a munka, a smithybe. A harpoon launcher-ed ott van, de szerintem elég egyikünk. Ja, hogyha van a harpoon. Elrakom a harpoon launcher-t, azzal nincsen gond. Először ott kell szednünk prime húst. Azt majd ölünk valamit aztán. Van itt egy csomó brontó. Talán egy 28 brontó. Várja, visszam akkor a izét, és itt van nálam a láncfűrészem. Nem sebzem a brontót, jó. Játék, szeretünk téged. Ja, mi? Kijössz a házba, és elindulsz a bal kezes fele. Örülök neki, én meg beszorultam. Jössz a házból, és... balra, a hegy fele, ahol a köd volt. Igen. Van egy csomó brontó. Itt vagyok. Jó, már prime hús van nálam. És menjünk följebb még. Itt van a lépegető, itt lesz fönt egy kis tavacska. Uh-huh. Azt a tavacskát mondtam, hogy ott van egy kurva jó vízesés. Igen, és akkor gyere tovább túl a tavacskán. Ott van egy ilyen híd. Azt gondolom rá. Igen, az a 70-es argy, azt hiszem. Ott van fönt még kettő argy balra. Na nézd, és itt a híd, ahol van, itt alatta nézd, mi van? Pontosan alattam. Ja, ja. Ez teljesen jó fémre lőhely, és valószínűleg itt van még, hogyha így van ide spotolva egy... Igen. Na, az argyikat nézzük akkor majd. Akkor nézzük az argyikat, ha azt. De mekkora vagy, te 70-es vagy, akkor tehát pont jó lesz az, hogy kipróbáljam itt ezt. Itt egy kvetszál is. Na, ez még OP-bb lenne, amúgy. 77-es a kvetszál. 189-es argy. Az jó. Lefogja az argyit. Le? Le, mint a szar. Már nem van a földön a 70-es. Hol vagy? Itt vagyok, gyere el a falhoz. Átlag, csak az a baj, azt nézd meg, hogyha leesik. Alatta. Igen, nyi. Mondjuk olyanok. Nyi legyenesen fog leesni. Melyik a 189-es? Ami följebb van. Neked balra szerintem, hogyha szembe rám nézel. Azaz, ott fönt. Legfölül? Ja, látom. Na. Hát, ja. Doeodon, Rex. Nyírjuk ki először azt. Húzzuk el magunkhoz. Agróztasd magadra, és csak húzd el oda hozzánk. Hát de most veled mi van, bazd meg? Elrepül, geci, nézd meg. Azaz, gyere. Most rád kapott. Gyere, Jóska. De nem repülök, bazzak, semmit nem csinálok, írd magutól. Igazából, ha már oda a brontokhoz le tudom húzni, az már jó. Áú. Hülye vagy. Másik ne csípjen meg. Most messze lesz. Józsi, itt vagyok. Jó, azt a 21-est azt megpróbálom megölni. Azaz, gyere csak. Gyere.
Gyere. Nem biztos, hogy szereted, amit csinálom, de gyere. Júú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 ú
Az igen, milyen laggom volt. Elindok lefele. Itt azt írtál, hogyha kiütöd, hát mondjuk itt is itt vannak az allók, de azt már megtudjuk. Ha oda föntre ütöd ki, az lenne a legjobb. Hát elvileg ide is ki tudom ütni. Oda mondjuk még jobban ki tudom ütni, itt van valami? Hát nem látom, ugye nem tudom, hogy most pontosan... Bazz meg! Gyere! Hol vagy? Mi a fasz? Hogy ütem fölé? Megvan. Mm-hmm. 50 másodperc, úgyhogy lőni kell. Majd előveszem még egyszer azért, hogyha... Fejét pont nem tudjuk, mert bele van bugolva a kurva kőbe. Na most bugolj be. Mi a fasz? Ez mi volt? Még be van netelve. A kurva anyának. Meg kéne lőnöd még egyszer. Jó, csak... A nem. Mi? Mi? Miért nem? Oké. Okay. Mondd azt, hogy ezt a fejest beadod. Be. Csá. Beadta. Lehet, hogy úgy az izétől elvették a fejest. Nem, nagyobbat tol fel. Torporba nagyobbat tol fel. Még egyszer meg... Jó, még egyszer meglövöm, és akkor szerintem... Az. És ezt le tudom én, hogy nem tudom, leszedni le kell, hogy eljön az... Bazd meg, elromadt nálam a Prime 20. Hát jó, hát ezt megoldjuk. Mennyi kell neki? 3. 4 Prime 20. 4. Majdnem. Majdnem sikerült neki meghalni is. Stego ad Prime most. Nem. De Bronto ad. Megölöm én a Brontót. Csak ott nagyon sokan vannak és szét fogják kapni. De a Mamut is ad Prime most. Hol a Mamut? Ott volt egy Mamut. Igen. Van egy mamut, ez mindjárt meghal. Azt néztem, azt a mamutot. Ja, sérült? Aha, ez már meg van sérülve. Csak a farkasok rád fognak agrózni mögötted. Már rád is agróztak. Nem, még nem. Az anyád picsáját. Mindjárt meghal, nem? Lemenjek segíteni? De nekem alap. Ja, hát nekem van UP láncsám, azért kérdeztem. Most mennek a farkasok. Most már jöhetnek. Hogy horkol itt az Argy? Akkor ez az Archival, hogy ezzel könnyebb lesz farmolni azt a fémet. 680 súlya csak mondjuk. 6800 kg az élete, bassz meg. Vagy a kajája.
Hát ez Far Margin lesz, ez nem lesz más. Ma nagyon gyengúz. Hát ezt még nem tudhatod, hogy mire kap. Amúgy 35 van a izén, annyira nem gyenge a 275%-kal. A sebzése nem lesz rossz valószínűleg, de hát a staminája se olyan nagyon nagy. Staminája az pici. Hát ez most mindegy ilyen szempontból. Mert mászkálni biztos, hogy ezekkel fogunk a kacsacsőrőekkel. Az hódziher. Az biztos, persze. Ez itt mekkora ez a... Doidi. 119. Ez mi ez, lány? Lett tekkul a csajátékba. Lett, és az nagyon jó, mert 9-szer tudsz belőle inni. És olyan vizet ad, amilyen kell. Illetve hűti a vizet. Igen. Mamut 189. Az mondjuk paparmolásra nagyon OP tud lenni. De most igazából, ha van itt az RG, ezzel bármit el tudunk vinni most. Persze, hát meg láncfűrészem van, úgyhogy... A farmolás az... Arra nem kell kimondottan állat. 196-os Anki. Az mondjuk jó. Csak ki tudjuk előni ennyi nyillal. Nálam van 95 még. Megvan az Archie. Most megtalálták őket a farkasok, de... Mindjárt megölöm a farkasokat. Meg a... Barát káját a... Akkor várják. Az komoly. Mi van? Bevagolt az Argy, úgy maradt a szája. Ezt meg fogok halni. Mi a farkasok? Mi a R-farkasok? R-farkasok. Hol vannak? Tovább vagyunk a... A tó... A... Ezé? A metálon is túl? Persze, persze. Mondjuk ha az Argy... Várj egy kicsit. Egy pillanat, mindjárt megyek. Az Argyval elvisszük azért az Ankilót, hogyha túléli. Akkor hazamegyek, legyártam a nyerget. Menj, hazagyártsd le a nyerget, akkor föl kell úgyis az Argy. Az Argy már nálam van krióba. Ja, akkor jó. Csak akkor én elmegyek addig a piros lootért, mert most piros loot van. Jó. Menj, legyártam a nyerget, és akkor... Remélem van ott hozzá minden. Azt elhozzuk. Ledobjuk oda a bázis elé, és akkor beneszteljük, azt kiadhatjuk a francba. Ja. Így a befogó ketrecek szűnnek meg, hála Istennek igazából. Mert azért az, hogy egy Argyt egy percig buffolsz, és utána még tudod lőni még egyszer. Én azt hittem, hogy raknak rá cooldown-t, érted, hogy... Cooldown? Ne lehessen. A bolán van. Igen. Nem, a bolán sincs cooldown. Rá tud dobni azonnal, ha akarod. Ha rá tud dobni. Nem tudtad. Eddig. Ja. Volt egy 20 másodperces cooldown. Lángszóró. 240%-os lángszóró volt a izébe. Elmegyek a tó túloldalára is, az piros lútér. Az mindjárt más kérdés, hogy mindjárt meghalok, de... ...784-es lett a súlya. 400... 402 lett a milli damage-e. A staminája nagyon rossz. 1100-as csak a staminája.
Ja, azt nem néztem, tudok húzni a speedjén. Ez a saját inventory-n. Tudok, úgyhogy működik, amit beállítottam. Mod nélkül is tudok húzni a speedjén. Na, megyek visszafele akkor a tóhoz. Jó, én nekem haza kell ugranom, mert most tele vagyok. Pakoljuk bele az Archie-ba. Hát, mindjárt haza, mert ezért húst is kell elraknom, mert ugye nagyon kevés a HP-m. Ja. Igazából ez a tón túl volt ez az Anki. Persze, persze. Hát akkor azt is meg tudom csinálni, hogy fölkapom, azt elhozom. Persze, hát kapd föl, azt hozd el. A második, innen a bázistól számítva második hegyen van, vagy hegy oldalon. Nem ott, ahol kilőttük, hanem az egyikkel tovább, egyet tovább. És fönt teljesen? Hát így, ahogy így elkezd lankásodni a hegy oldal, ott van. Ahol a fák elkezdődnek. Várjál, most vagyok még csak a tónál. Az itt a tónál. Jó, mi a nyereg? Mert az aztán nagyon kell 200-as. Viszont csak egyet húz a movement speedre. Egyet húz csak a movement speedre. 1%-ot? Igen. Ezt lehet, hogy be kell állítanom még egyszer. Megvan? Vagy hát 35-ös Anki, 126-os Anki. Itt vannak a farkasok, meg tele van egy raptorral, szerintem itt lenne, de lehet, hogy már nincs itt. Mindjárt megyek, megnézem. A farkasok itt vannak és mennek a többi ankilóra. Textego. 70-es anki. Ja, itt van az R-farkas, ja. Gyere tovább. Jó, szintetem az Archie-t. Itt vagyok. Még tovább. Lehet, hogy ott volt amúgy. Ott volt három darab anki. Itt is van fém amúgy. Ezen a helyzen van fém. Ezen a hegyen. Itt egy alfa raptor. A Scorpio. Ott is van anki. Százniocvankettes fiú, az is jó. Hol vagy? Ahol, gyere el balra mögéd. Itt röpülök fölötted egy picit. Az még mindig jobbra mögéd. Az alfa raptor megvan. Itt attól jobbra. 90 fokkal körülbelül itt vagyok, itt röpülök. Még jobbra. Ja, én akkor se látlak. Lent, most már alattad vagyok. Ja, és itt van valamelyik. És ott van lent, ami legfelül van, hegy oldalon fölfele. Ami most a legközelebb van hozzám, nem? Ja, nem. Nem. Az. Ami balra van, az. De itt amúgy van fém, szóval ide lehet jönni fémet. Ja, itt van fém. Na mi a fa? Elfáradtam a dárba, az meg. Na mi a fasz? Jó, azt megkapod ezt a 9 szintet azért. Amúgy egy kurva szép madarat sikerült fognunk. Fiú vagy lány? Ez lány. Itt egy 196-os fiú. Argy. Hát jó, de most az ankiló fontosabb. Szia Levente, halihó, mizú. Csak itt könnyebben ki tudnánk lőni az Archie-t. Akkor lőjük ki, hol van? Nette. Hol vagy? Ja, ott. Aha,
Jó, hozd el az Ankylót, mert az Alpha Raptor ott van, és rád fog agrózni. Gyere! Lejjebb hozom az Ankylót. Itt a szír tetején lőjük már ki. Jó, de csak három nest van nálam. Jó, hát szerintem az Ankylót az kilőjük egy izéval. Itt egy Explorer Note is. Jó, fúj egy passzívot. Hát az a baj, most nem tudom, hogy melyik az, de... Jó, majd én fújok. Most nincsen beállítva, azt be kell állítanom gyorsan majd. De ha hosszan nyomod a T-t, akkor passzívot tudsz fújni. Jöjjed, mert... Bocs. Öt K torporja, ez nem biztos, hogy egy nesztel meg lesz. Jó, majd hogyha már látjuk, hogy kell föl lassan, akkor te átváltasz nesztre. Válts át Nestre. Ott a kurva anyád! Ne menjél le! Mi? Nem fogta meg a nest. Úgyhogy van rá izé. Van az arcsba. Jó, itt még olyan... Hozd a madarat. Itt még olyan helyre. Nem kell, hát majd elhozom utána. Hol van? Hol a faszba van? Jó, ja, ott. Itt van. Ja, csak azért gondoltam, hogy akkor tudod védeni. Majd ha fölmész a madárért, én jobban tudom védeni az eszközeimmel. Na vagy ehhez kell, mert jobb elni. Az a net amúgy ez mennyire drága? Hát... Na olcsó, mert polimer kell hozzá. Nem vészes azért, de nem olcsó. És igazából csak a polimer miatt nem olcsó. Meg még kell vele szednem. Itt majd kellenek a kibülök. Akkor az a szar. Igazából mindegy, mekkora, meg kell jöjjön. Hol van? Vigyázz, mert ott van a társa is. Ezt is megöljük. Ez csak 35-ös. Szedsz itt őket az Argyba, hogy ne jöjjön ide semmi ragadozó. Nem mondom, mennyire drága ez a net. Ez az Arzsi csak Prime Hush szedett. 12 metal ingot, ami nem olyan vészes, 180 fiber és 4 polimer, egy darab. Ja, hát akkor... A polimer a... az Arzsit? Hát, én most is staminára húztam, nem tudom mennyit fejlődött. 2400-on van. Hát szerintem az most egyelőre elég, akkor súlyra, hogyha farmolni akarunk vele. Akkor 1000-re felhúzom a súlyt. Mondjuk a 400%-os milli damage az full jó. Hát adj neki egy... Adj neki egy 6-7000 életet, hogyha esetleg farmolás közben valami megtámadja, akkor ne legyen baj azt. Majd még fejlődik ez. Ja. Yeah. 1250... elmegyek a droppér, jó? De nem is így.
Ezt így hagyom. Mert gyorsabban repülök a... Jó, csuklok. Opa, mondhatom át, vagy még bele. Az a tech trapdoor, az a door hatch-be megy? Igen, de szerintem a tech door hatch-be. Na. Ha már 35 millinél jár az Ákos. Mi 35? Ma már 35 milliliter mi ezért evett. Elvileg egy nap, ha megeszi a 60-at, akkor az maximálisan hát, tökéletes. Az... És még csak 11 óra van, és már 30-et evett. Ez csak egy 28-as terizino. És hol vagy? Ott vagyok. Okay. Ja, most írják, hogy 50 éjfél óta. Tehát, hogy így jó is lesz, akkor az most így. Amúgy, most megcsináljuk ezen a szerveren, hogy az udvart kentrókkal védjük be. Azt nem nagyon szeretném, viszont azt, amit a múltkor láttam egy PvP szerveren, hogy paraszaurok jelezték, hogyha jön valami, az mondjuk igen. Egyébként OP. Persze, hát az jelzi, ezt be tud állítani automatára. Azért szoktak sokszor, ugye PvP-n azért szoktak vinni magukkal, még a témeléshez is, nagy állat témeléséhez. Veszek egy pár kriót. Ez kell, de lehet, hogy rakunk is le egy krió fridget. Nem tudjuk legyártani. Krió fridget. Igen, hát ezt replikátorba kell. Nem, a crafting stationbe le tudod gyártani. Ja, az S pluszost, igen. Az SS-t. Vagy az SS-t, azt le. De hát akkor kriót is csinálhatunk. Azt nem tudsz, azt viszont csak a izébe tudsz. Hát jó, de ha nem, a izébe is tudsz a loot, a dropba. Igen. Persze. Hát jó, mindegy, vettem 5-öt, hát most annyi bőven elegendő. Igazából a dropba is tudsz. Ha megeszem ezt a bértasakot, az elvileg visszaállítja az életedet. Jó, mert nekem még mindig nagyon kevés, most kaptam 3 vértasakat a lootboxból. Meg van egy 156-os gázbag szedő blueprintünk. Hát akkor lehet, hogy befogunk gázbaget is. A 156-os az... Egyet ad, úgyhogy lehet, hogy inkább, ha nem a stack modot, akkor a movement speed-es modot fogjuk visszarakni. Vagy ezt visszavettük? Lehet, hogy ez visszaett húzva. Azt most megnézem. Meg van egy 84-es gázbag szedülünk is amúgy már. Bedaráljuk majd, arra jó lesz. Ez viszont így ad. Töltsd az életemet meg.
Meg a mamutnak ezt az izéját akarom majd kipróbálni, azért akarok mamutot is befogni, ezt az OP ordítását. Ó, baszkesz, hol is van? Engine best, vagy a settingsnél van? Ja. Ja. A TMR Dino-nál visszavettük a movement speed-et. Akkor azt most viszont bele kell rakni. Ja, azt egy kicsit meg kell emelni. Azt meg kell emelni. Itt van még egy drop, mindjárt jövök akkor. A normális az 1. De vajon, hogyha én ezt feltalom 5-re, akkor 5-öt fog hozzáadni, vagy 50-et? Most meglátjuk majd. Spinoza-dő. És végre volt kvetszál is, vágod? Mi van? Az kevés. Kettőnek? Az úgy valami. Na, az a miénk. Nem jó ötön, mi? Ezt nem jó, hogyha ötre állítom. Az állatoknál is ugyanúgy működik ez, mint nálunk, ahogy beállítom. Hát, hogy ugye, hogyha én az embernél beállítom, hogy az oxigén az 4, akkor 40 pontot ad. Mert ugye elvileg 10-esével emeli. De az állatnál nem? Hát gondolom, hogy az állatnál is úgy van, csak ott százalékos arányban van. Jó, én a speedet most fölemeltem 5-re. Megnézzük. Majd megnézzük. Ha ez sok, nagyon sok relevánsan, akkor visszaveszem. Persze, persze. Azért mondom, hogy ezt majd meg kell nézni, de ugye ez mindegyikhez újra kell indítani a szervert. Persze, hát oké, hát most. Mi van már veled, te jóska gyerek? Már lassan megvan. Ja. Lehet, hogy visszafele, ja nincs nálunk szedő, de visszafele azért a csákányjal kiszedem azt a filmet, azt elviszem az Arjival. De hát azt én elrakom trióba, mehetsz, hogyha úgy van. Itt is volt, nem? De mondjuk ott is volt, ahol az alfa. Ja, itt is van fém. Ó, nagyon sok fém van. Van kiló nyerget, nem találtam, mi? Nem tudom, hogy van-e, de bazd meg, van nálam egy ankiló nyereg. Milyen... A 3-os. Milyen király, hogy megkérdeztem. Érőst, akkor kiütöd vele, vagy mi? Mi? Ja, nem. Én úgy megyek, maximum visszamegyek vele, és akkor hozom a fémet. De egyébként, ha felkelt, itt hátul, a följössz a hegytető, vagy a izén, itt, erre, itt van nagyon sok. Ezt kiüthetnéd vele. Mert egy, hogy fejlődik. Persze, egy, hogy fejlődik, kettő, hogy a madárra le tudom cipelni. Hát meg ugye én magamba bele tudom rakni. Jó, csak nagyon sok a súly, mert ugye nincsen. Hát de tudsz futni vele.
Ja, farban gyerek. Irány az Archival. Hoppa! Jó, hát ennek a madárnak még kudni kell az éjjára. Tele van. Jó, akkor ezzel elrepülünk haza. Mennyi? Oké. Újt magadra, azt röpülj. Igen. Itt az lefutsz lesz. Egyébként, ha part oldalon lefutsz, akkor tudsz röpülni is. Én tudok röpülni. Átvettem belőle annyit, hogy tudjak röpülni. De éppen hogy szerintem, ha még ötöt magamhoz rakok, akkor már nem tudok repülni. Hát ugrani nem tudsz akkor, igen. Jó, ezt be kell állítanom majd, hogy a ujjások hogy legyenek, mert ezt elfelejtettem. Jelen Józsi, hazamegyünk, nyugi. Ja, hát ugye a stack mode erre az, ebből a szempontból jó, hogy ugye az az archiba is, meg minden állatba változtatja a súlyt. Hát még lefelezi persze, mert az egész játékba lefelezi még a súlyt. Ja. De szerintem ez nem probléma, ezt meg lehet szokni, hát most többet kell mozogni legalább. Nem az van, hogy elmész, azt 40 meg 50 ezer fémekkel jössz vissza. Ja. És így minden. Jaj, nem megyek viccére. Ez egy tilakó leó. Thank you.
Jaj. Na. Még van ilyen új állatod? Nincs. Micsoda? Fogom még be ilyen új állatot? Mit ma új ingot? Aha, csinálunk egy pár, itt is 182-es lent a vízbe. Mit keres itt benne egy ilyen pegomasztak szulla? Az, hogy rádagrozott. És fönn volt a tetőn. És átesett a tetőn, ahogy megölted? Aha. Uh-huh. Foghatom be Mowingot amúgy. Nálam még van 69 nyíl. Nálam van 75. Reggel vittem a puskámat, megcsinálok egy pár izét. Ja, a nyíl puskámat azt nekem is meg kell. Megcsinálok egy pár nestet, és akkor itt a fölöttünk lévő szírten, ott van ki 189, és az biztos. És az neked biztos baszottul tetszik, mert fekete-piros. Kellene, tehát azt nekem is kiket, azt ki is tanulom a... Na, gyere te! Az összes genezises cuccot azt ki kell tanulnom. És azt hol gyártod? Magadnál. Fabrikátorban? Magadnál. Ja, magadnál. Adjál egy tizet. Hát annyit nem, de jó. Nem. Egy csomó ilyen szar építőanyag is. Nem, mert... Ja, nem tudsz. Fölöttem? Itt fölött? Aha, közöttem a fölöttem. Az is mögött. Nem, elrébb van még balra. A rinók ahol vannak. Uff, de kurva jól néz ki. 182-es Wally rinó. 182-es, ott van egy. Nagyon sokan. Ha itt a 189-es, ja, ez zöld, bocsi. Lehet, hogy én ezt befogom. Azt nem tudom, hogy agresszívak lesznek a többiek. Igen, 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 igen. Az baj, mert ők ezt sokan vannak. Itt van a piros amúgy, ja, ez csak 119. Na nézzük, mennyire lesznek agresszívak, srácok. Nem lesznek agresszívak, ezek elrepülnek. Követem. A 189-es elrepült. Jó. A vissza a bázisunk fele. 182-es is van. Itt van. Mindjárt. Ott van. Megvan. Mindjárt elkapom nettel. Jó, de azt ki... 59. Azt ki tudod lőni egyedül is. De nem vagy olyan epik, te. Akkor azt mondom, hogy egész jó a színed. Hát ha bebagol a nyílpuskám, akkor nem tudom kilőni. Egészsége van. Köszi. Prime meat kéne. Vagy jobb is.
az Ovis is, bazd meg. Akkor inkább te. És milyen húst ez a, ez a csóka? Azt nem tudod? Mi? Hogy a Melvin milyen húst ad, azt nem tudod? Nem. De már megvan az, az én van nálam rómuton, hogyha kell. Majd ezt elnevezed. Hát én fogok be egyet már. Van még egy 140-es óvis. 189-est. De a stack mód az azért kell tényleg egyébként, hogy ez a raw mutont meg az ilyesmiket stackelje. Azt visszarakom. A Classic Flyernél, ha így felhúzom a izét, akkor az működik, tehát az effektív nem kell. Hát azzal úgy nincs gáz, az nem para. Nem. Viszont a stack módot azt visszarakom, mert az a... Meg nem. Hát ebben a pályán, ezen a pályán annyira nem fognak kelleni a repülős állatok, hogy van tech cuccod és nem használ elementet, tehát... Jó, de ez csak 20-as, üző. Hát ez... Szóval visszarakom délután a stack módot, vagyis hát majd most, ha befejeztük a live-ot, akkor visszarakom. Passzív, az volt az F1, a Tactics Target, All Natural. Szia! Mit? Mahoncuki vagy? Itt egy doidi. 182. Azt akkor fogjuk is be. Jól csak el. Jó. Háj! Most lőjél a nettel. Ja, így jó, mert így nem tud összegörnyedni. Tudod fejbe lőni. Ehhez lehet, hogy viszont ez gyenge lesz a nyílpuska. 9500-os torporral megkiadatjuk még egyszer. Vagy meglőjük még egyszer a nettel. Nem tudja magát összehúzni. Még a színe is jó. És tudod párosztatni a Mowingot amúgy, annak ellenére, hogy nem nélküli, és mind a kettőből lesz gyerek. És akkor saját, igazából ez kiváltja a nenit, ha jól értettem most, hogy befogtam, amit mondott a Helena. Igen, kiváltja a nenit, mert annyiból váltja ki a anyádat. Hogy ad... Aha, van rajta cooldown. Most megkaptad. De nem sok cooldown van rajta. Csak most még nem látszik a feje. De beadja. Nem adja be amúgy se. Hát... Mennyi nyilad van? 31. Az simán meg lesz, nálam is van még 40. És mivel nem csökkent le annyira az élete, nem fogja összehúzni se magát.
És akkor ezzel az ujjállattal, ezzel, amúgy ezzel lehet valamit farmolni? Mivel? Amelyinkkel. Inga, a bogyót azt hiszem jól, viszonylag jól farmolja, de nem arra való, tehát... Aha. Mi? Szevasz. Most végignézed, hogy mit csinálom? Megy már innen a pi... Nem kell bele több. Szerintem megvan. Meg már alszik is. Kell lerakni egy sima etetőt, vagy ezt raktál le? Van etető, lerakom. Ja, jó. Csak hús nincs benne. Jó, menje. Azt megoldjuk minnyi. Egyéj, Jócska gyerek, egyéj. Lehet, hogy ezt a trájkot ki kéne nyírnunk gyorsan, ezt a láncfűrészt szétkapom. Jó, egy másodperc. Mondjuk ez jó néz ki amúgy. Akkor viszont hadd próbáljak ki valamit, létszi. Ja, meg akarod lőni? Aha. Hát lőd meg, aztán akkor pikpak megöljük legalább. És elterik. Megfogja. Hoppá! Hát ez... Ezt... ott van a másik. Ezt nem szedted szét a láncfűrésszel. Ó, hát ezt nem lövöm meg. Üzd meg kétszer, jó? Szevasz. Jó. Ennek a Doidinak is epik lett a színe, basszus. Amit most kiáltottunk azért. Na, te melyvingek. Mi kell a szedőtökhöz? Hogy írják? Melving? Ma-e. Kettő szedvet szeretném. Egy rendes izét leraksz. Hüttőt. Le. Vagy kitanuljam én is. Nem kell, ki van tanulva. Persze. Ha megvan hozzá az elektronikánk, akkor le. De a polimerünk nincs meg, jó. Hát úgy nem. Polimerká? Várjál, 15 polimer. Hát gyárts le, van obszidiá, hoztam. Ez mi volt ez? Én ütöttem meg véletlenül a... azért, Mauingot itt. Kezdem az állattárolót, meg az udvart, meg az üvegházat megcsinálom még. Tessék, egy szedről, a másikra nem hoztad ki a szedőt? Nem hoztam ki. Úristenem, bemennyi. A birkahús most fog megromlani nálam amúgy. Nursing effectiveness.
Beszarok. Gondolom staminából gyógyít. Ó, hát ez kurva jó. Van egy range-e. Meg be tudod rakni oda hozzá a biciket, és tudsz vele menni. És kurva gyors a vízbe. Amúgy. Azt a víz fölött tud siklani. Olyat igazából ez az ugrása, ez ugyanúgy működik, mint a sziklasárkánynál. Meg a managarmra, ja. Hogyha jól állítod be neki a levegőt, akkor írtosok sokáig tudsz vele repülni. Ó! Az Ankylóval megy már hátrébb, Léci. Az, köszi. Igen. C-vel támad. Baladalival is támad. Jó. Hát. Ez nagyon jó. Nagyon-nagyon beteg amúgy ez az új állat. Nagyon király. Ez nagyon király. Na jó van, szerintem így délelőtre akkor ennyi, nem? Szóval majd... Én még farmolgatok majd. Jó van, majd délután én meg még jövök. Na lehetek jók srácok. Papa. Ez nagyon fasz, nagyon epikül lehet. Roll back, that's the truth. Yeah, take it all back for you. I've been beating up black and blue.